Sziasztok, Grabant Péter vagyok, itt vagyunk Tingyén, ahol egy különleges stílusú ingatlan szeretnék nektek bemutatni. Gyertek velem! A 621 négyzetméteres telken fekvő, vályokból épült ház használható lakhatásra, de akár rövid távú bérbeadásra is alkalmas. A tulajdonosok a tavalyi évben teljes körön felújították az ingatlant, ezen belül cserélték a teljes víz- és elektromos hálózatot, kívülről leszigetelték és színezték a külső homlokzatot, felújították a tetőszerkezetet és a fürdőszobát. A konyhában teljesen új és beépített konyhai gépek találhatóak, míg fűtésről a cserépkálya mellett új Mabo panelek felelnek. Ezen kívül beépítésre került még egy hűtő-fűtő klíma is. Új kerítést is építettek, és az udvaron megtalálható egy gépkocsi beálló is.